Hello, sziasztok! Üdvözlök mindenkit a csatornámon, újakat, régieket, örülök neki, hogy itt vagytok, és ha hiszitek, ha nem, elérkeztünk egy újabb videóhoz, amiben újra típus sósjegyeket fogok kibontani. És remélem, hogy most nagyobb sikerrel, mint a múltkor. Ha kíváncsiak vagytok, hogy nyerek-e, akkor mindenképpen maradjatok velem. Na nézzük meg, hogy hogy is alakul a mai nap ez nekünk. Gyertek közelebb, ugye? Na, srácok, elkezdünk tépni akkor. Itt az első, és kirakok ide párat, hogy látszan. Fejjel lefele, jó. Mozgóbb lesz a nyerő. Szóval, itt van 9 darab, és a 10. a kezemben. Elkezdem kibontani. Nézzük, hogy hogy alakul a mai nap a nyeremény. Reméljük, hogy most nyerünk. Bár nem ez szemmúlik, szerintem. Nézzük. Mit mond ma nekünk a jegy? Hát leider nicht, ez azt jelenti, hogy sajnos ez nem nyert. Nézzük a következőt. És ismét nem sikerült. A második se, vegyük ki őt. Hát nem egy szerencsés kezem van, szerintem egy... Össze vannak ezek kötegelve újan, ugye, és akkor egybe csak így megfogja a csába, bedobja a húzókába, aztán, ugye, ki van a számú, hogy abban ne legyen olyan sok nyerő. Leider nicht. Oké, akkor ez már a harmadik, legyen ez, haladjunk így. Na, ez lesz a nyerő, mert kiesett a kezemből. Nézzük. Zweite change. Szóval akkor húzhatok még egyet. Ez azt jelenti végül is, hogy egy második húzás. Vagyis hát kapsz egy másikat. Nézzük. Ez az ötödik. És ugye már a negyedik bukó jön a következő. De hogy még egy 2 euró sincs, hogy az árát visszahoznám, ezért Magyarországon abban a kis 200 forintosban mi a neve annak, a 150 forintos kis kaparósnak, azért van, amikor visszahoz a legtöbbször az árát is. Nem is tudom, mi a neve, már elfelejtettem, olyan rég voltam otthon. Az a 21, vagy mi a picsa? Mi is a neve? Írjátok meg nekem kommentbe ide alulra videó alá, hogy mi is a neve annak, ami 150 vagy 200 forint, kaparni kell, van középütt egy szám, és akkor körben, ha nagyobbat találsz annál a számnál, akkor nyertél 21, vagy nem tudom, nem ez a neve, de valami ilyesmi. Azt tudom, hogy 21 szám van benne, egy ismét nyeretlen. Lehetek szívesek nekem ezt kommentben megírni, mert elfelejtettem, nem tudom. A nevét. Nem tudom, basszus, pedig... Tudtam. A blackjack, vagy mi az? Még egy nem nyerő. Na mindegy. Azt hiszem blackjack. Írjátok meg légy kommentbe, hogy ez eszembe jutott-e, vagy nem. És... 4 euró! Hoppá, hoppá! Vier euro für mich. Oké, ez nagyon jó. Szóval 4 eurót már nyertem. A gép azért rendesen fűt itt mellettem. Szóval ezt a kis szobát pikpak befűti. Szóval ez megint nem nyert. Múltkoriakkal együtt visszaviszem majd, és ami nyertem ugye a kettőbe, majd azt nektek újból megmutatom. És zweite change, szóval húzhatok még. Szóval összesen most van 3 nyerő szelvényem a 10-ből.
ezt majd visszaváltom, és a múltkorit még nem váltottam be, majd azt is beváltom, és akkor úgy jön 6 nyeremény, akkor meg veszek még hozzá 4-et, és abból is lesz még egy újabb videó. Úgyhogy srácok, hát látjátok, ma se volt egy nagy sikeres bontogatásom, úgyhogy nem nyertem meg, én nem lettem gazdag, de ez várható volt, úgyhogy én nyugodt vagyok, maradok nyugodt tovább, ugyanis ha nyertem volna, biztos most ideges lennék, hogy hova tegyem a pénzt, de megoldanám. Szóval, srácok, ennyi lett volna ez a videó, végül is nem egy nagyon hosszú videó sikeredett, de legalább volt egy kis videó. Szeretném tőletek kérni, hogy írjátok már meg légy szíves kommentbe, hogy mi az a kaparós sósegy, ami 150 vagy 200 forint, de már lehet, hogy több, 300 forint körül van. Nem tudom, én nem nyitottam olyat több éve, vagy nem is kapartam olyat több éve, úgyhogy nem tudom. És a nevét Blackjackre emlékszik, de nem vagyok benne biztos. A középütt, ez van nagyba is már, úgy tudom, az meg 500 forint volt, meg van kicsibe. És az általában nagyon jó szokott sikerülni, a nagy is jó, meg a kicsi is. És lekaparod a számban középet, annál nagyobb számnak kell külső körben lenni, és akkor nyertél. És annyit nyertél, ami oda van írva középre, hogy mennyi az összeg. Hogy azt nem tudom, szerintem Blackjack, az úgy rémlik, de nem vagyok benne biztos. És látszok, kommenteljetek bátran, várom a kommenteket, mindenféle kommentet várok tőletek. Iratkozzatok fel, ha eddig nem tettétek, és ha tetszett a videó, mindenképpen nyomjál egy lájkot, vagy diszlájkot, ahogy neked jó. Ciao, sziasztok, találkozunk egy következő videóban!